Vadász családban nőttem fel, és nem vagyok ellene a vadászatnak. Sőt, én gondolom, hogy vadászattal meg lehet oldani egyes problémákat, csak a vadászatnak is az észszerű használatát és a gyakorlását látom ebben. Tehát én ezt nem látom egy nagy fekete pontnak, a vadászatot, hanem annak a gyakorlását, hogy egyre több betető van, egyre több vadász van, egyre több autóval járnak. Régebb a vadászok cserkeltek, jártak egyedül, kutyával, lóval. Most pedig 4-5 terepjáróval megy 30 vadász, vagy 20 terepjáróval 10 vadász, mindenki autóval megy és helyszínre, egész nap. És nem egy hátizsákkal viszi a gabonát, hanem 10-20 zsák kukoricát visz, vagy gabonát. Nem egy hátizsák almát, hanem egy platós autóval viszi ki. És ez nagy különbség. És a medvék ezt megszokták. Medvék is, más állatok is. Bejár Balánbányára is a medve, most a napokban is bejárt, lehet, hogy az éjszaka is. Régebb is volt. Ezelőtt 20 évvel is hallottam ilyent, hogy a malacot elvitte a pajtából. De nem csináltak olyan nagy felhajtást belőle. Nem tudta ezt mindenki, egy félvilág. Tudtuk mi itten Balánbányán, és esetleg még egy pár járókelő. De most mindenki tudja, hogyha megtörténik. És ezért, mintha a probléma annyira nagy intenzitású. De végül is ugyanaz a helyzet. Ezért ez nem bizonyítja annyira azt, hogy annyira elszaporodott a populáció, hanem amit mond a média, azt hiszik el az emberek. Az emberek mostanig együtt éltek és jó nyugodtan a nagy ragadozókkal. Régebben is voltak vadkárok, régebben is voltak károk az esztenán, a birkákat elvitték, egy bornyot megölt a medve vagy a farkas. Mindig baj, a gazdának a kár az kár, hogyha jön a tévé, akkor is kár, hogyha nem jön a tévé, akkor is kár. Olyan kukákat lehet csinálni, amelyeket a medve nem szedi szét. És akkor, hogyha ő nem találott a ételt, de Tusnádon, Szent Annatónál, Bálványos környékén így tanították a medvéket, minél több turistát tudjanak oda hívni. Ez az igazság. Ennek ez az eredménye. Hogyha most elzárnák teljesen az egész kukát, pár év múlva nem még volna bejáró medve oda. Tehát megoldások vannak, nem a médiában és a politikában, hanem gyakorlatban. Soha nem hallottam egy politikustól sem, hogy valahogy egyszerűsíteni kéne a kártérítési problémának a megoldását, hanem azt, hogy a kártevők problémájának a megoldását. De hát olyan károk is vannak, amik nincsenek kifizetve, vagy 3-4 éves múltjuk van, és még nem kaptak a gazdák pénzt. Attól, hogy kevesebb ragadozó lesz, ők nem fognak több pénzt kapni, vagy hamarabb pénzt kapni, hanem ugyanaz lesz a helyzet. Egyre több motor, jármű, terepjáró. Az erdő tele van emberre. Egész nyáron olyan erdőben nem lehet járni, olyan négyzetkilométert bejárni, hogy ne találkozzál egy emberrel, 2-vel vagy 10-zel. Ami ezelőtt 20 évvel nem volt ennyi terepjáró, nem volt ennyi turista például, nem volt ennyi kíváncsiskodó. Most mindenkinek mindenfélével jár, biciklivel, rollerrel, crossmotorral, mindennel az erdőbe akar menni. És ez azért nagy zavarást jelent. És akkor persze a vadállatok bejönnek a lakott területekre is. És csoportoslag jönnek külföldről 30-40-es csoportok, motorral, autóval, mindennel. És meg nyáron a gombászok. Nagyon sok gombabegyűjtő központ van, nagyon sok ember ebből él a környéken, nincsen más megélhetősi lehetőség. Gombászni jár, eladja a gombát. Ezek a gombászok végig fésülik, effektíven végig fésülik, beállják 50-essével az erdőt, és így végig mennek rajta, mint egy hajtóvadászaton. Hova menjen akkor az állat?